tudathasadás videósorozatom 8. részéhez érkeztünk. Ezt terveztem az utolsó résznek. Természetesen nem biztos, hogy az utolsó lesz, mert szeretném azért, hogyha tudnátok arról is, hogy mi történik azután, hogy mind a 8 videó és minden melléklet napvilágot lát, és a világ elé kerül. Na, majd meglátjuk, de minden esetre az eredeti 8. felvétel következik, és itt pedig nem mondhatom azt, hogy néhány keresetlen szót intézek, hiszen nagyon is kerestem a szavakat az elmúlt másfél évben, de egyenesen szólok az Ottawai Magyar Ház elnökéhez, úgy, hogy mindannyian fültanúi lehessetek ennek. Tisztelt elnök úr! Azt hallottam, hogy a hátad mögött bújtogatok, és le akarlak mondatni. De hiszen én szembenéznék veled, ha szóba állnál velem, és elmondanám neked őszintén, ami a gyomromat fekszi meg. De te a hallgatólagos tüntetést választottad. Csoda, hogy többünk frusztráltá vált. De hiszen írtam én másfél évvel ezelőtt is neked egy levelet, amiben megírtam, hogy mit gondolok rólad és az eszményeidről. Azt is megírtam, hogy a stílusod számomra leereszkedő és lekezelő. És most további őszinteség következik. Tudnillik, te tettél engem azzá, aki most vagyok az ottawai magyar közéletben. Az első pár hónapban barát voltam, mert meghallgattalak és segítettem az Ottawai Magyar Ház munkáját. Nem vitatkoztam, nem beszéltem vissza, és megismertelek titeket. Ti nem ismertetek meg engem. Még az Ottawai Magyar Rádió műsorát is rám bíztad akkor. Aztán személyesen megismertem Christopher Adamet, és sok hasonlóságot találtam kettőnk között, mind felfogásban, mind személyes vonásokban, tehát baráttá fogadtuk egymást, de te már ezt sem nézted jó szemmel, hiszen számodra az ellenséged barátja csak ellenséged lehet. Te tettél az Ottawai Magyar Fórum vezetőjévé is. Azoknak az embereknek nem volt hova menniük, hogy megbeszéljék a gondjaikat, és szemtől szembe elmondják neked, hogy milyen magyar házat szeretnének, és milyenben szeretnének részt venni, és milyenben szeretnének önkénteskedni is. Látod, ha szóba álltál volna akkor velem, most másképp alakulhatott volna minden. De te azt választottad, hogy gyűlölni fogsz. Kereken mindent ellenségesnek fogsz bélyegezni. Minden mozdulatomban meg fogod találni a valós vagy vélt hibákat. Neked a pohár mindig félig üres, de te erre büszke vagy, mert a perfekcionizmusodat látod benne. Sajnállak. Te nem csak azért haragudtál meg rám, mert Christopher Adamet megismertem és barátságot kötöttem vele, és fórumokat szerveztem, hanem azért is, mert Kertész Ákos mellett is kiálltam, és helyet adtam szavalásának a műsorunkban, a rádió műsorában. Mert te azt mondod, hogy te magyar vagy mindenek előtt. Neked a nemzet a fontos mindenek előtt. Te a nagy magyar képet látod magad előtt, és nem a sok kis embert, akik hús-vér emberek, és nem csak fogalmak. Kertész Ákos mondani akart valamit, de te csak annyit értettél belőle, hogy genetikailag és puff. Azt mondtad, a kámosz számodra a legfontosabb. Ezt a szervezetet senki nem kritizálhatja, kérdőjelezheti meg, mert akkor azonnal téged sért személyesen meg. Azt mondtad, a magyar közösségeket akarod itt Ottawában összefogni. Az Ottawai Magyar Ház, mint ernyőszervezettel. Tehát a többi szervezetet alárendelted volna. Utána már azt hangoztattad, hogy nektek nincs időtök másra, elég a pénteki nyitvatartás és az alkalmankénti szombati és vasárnapi programok, neked már nincs kapacitásod többre. A te szavaid. Azt mondtad, a Magyar Ház épülete már nem viszi előbbre a helyi magyarságot, de minek is álmodozni, mert az ottawai magyarság, vagyis már maga az Ottawai Magyar Ház, mint szervezet már a gyászmenetnél tart, és lehet, hogy már te magad vezeted ezt a gyászmenetet.
Tehát elősegíted, hogy a végét járja? A hozzáállásodból én azt gondolom. Azt is mondtad, neked mindegy, hogy milyen párt van kormányon Magyarországon. Még a Jobbik is lehet, ha a diaszpórát támogatja. Egy szegény ország adófizetőitől vársz támogatást a világ egyik leggazdagabb országában. Bármiára. Azt mondod, hogy teljesen demokrata rendszerben vezeted a házat. Így mondtad. Ennek viszont a demokráciához semmi köze. Minden apróságban kikérdezed a vezetőség véleményét, hogy az árnyéka se vetüljön annak, hogy te diktálsz. Persze egy-egy rendezvény szervezésében, a konyhai főzésben, a felújítások fontossági sorrendjében hagytad, hogy ne legyen neked igazad, persze. De abban, ami a számodra, tehát neked fontos, abban úgy csavartad a szót, hogy senki ne tudjon ellened szólni. Amikor sor került a KMOS tagsági éves megszavazására a taggyűlésen, te lehettél csak az egyetlen, aki a szervezetről beszélhettél, és könnyek között ecsetelted, hogy mennyire fontos a tagság, mert az azok által szervezett programok szinte mindig pénzt hoznak a házhoz. De a KMOS-szal kapcsolatos kérdéseinkre nem adtál helyet soha, és nem is válaszoltál soha. Amikor tagjai vagyunk, kik képviselnek minket ott? Hogyan működik ez? A mi érdekeinket, mint közösség érdekeit, hogyan képviselik? Miért nincsenek beszámolók? De nem baj, mert rendezvényeket szerveznek. Tehát én azt gondolom, hogy megfejtettem a titkot, KMOS, Kanadai Magyarok Országos Szervezője, rendezője, szervezőiroda. Azt hangoztatod, hogy az Ottawai Magyar Ház nem a munkaadód. Micsoda dolog ez? Micsoda gondolkodás ez? Csak pénzért lehet felelősséget, körültekintést, emberséget venni? És ez kifogás arra, hogy szétherdálod magad? És 60-70 órát dolgozol egy héten? Mérnökösködsz, aztán utána a KMOS ügyeit intézed, és az ottani tagokat kalapálod, és még itt van az Ottawai Magyar Ház, és még itt is kéne valamit csinálni, hát nem értjük meg, hogy elég a pénteki meg az a néhai nyitvatartás. Én nem értem meg. Nos, nézzem csak meg, ki vagy te? Bármilyen tisztet is töltesz be, bárhol nem tudod elválasztani berögződött hitrendszeredet és személyiségedet a pozíciótól. És így kizáróvá, egyoldalúvá és önkényessé válik a saját képedre formált közösség, amit minden erőddel alakítani próbálsz. Azokat, akiket lehet, hogy nem is a nyelv teljes ismerete, és nem is az írók és a költők magasztos szavai, Magyarország és a valamikori névleges Nagy Magyarország földrajzi területe tartana össze, hanem az érdeklődésük. Vonzalmuk valami iránt, ami magyar. Szóval őket nem is tekinted magyarnak. Neked ez nem is elég. Felnőtt embereket gyermekként kezelsz, mondani valójukat nem mondhatják el anélkül, hogy meg ne akasztanád őket, és ne korrigálnád a nyelvi hibákat. Ez neked lehet, hogy nemes feladat. De többségünk ezt a viselkedést elfogadhatatlannak, durvának és modortalannak tartja. A te területed népi hagyományait fogadod el, és ezek szerint terjesztenéd a magyar népi hagyományokat, ami így nem létezik, csak egy-egy kisebb terület és falvak hagyományai és szokásai léteznek. Senkitől nem tűrsz el kritikát. Az eszméid és gondolataid felülírhatatlanok. Persze vitába sem bocsájtkozol, hiszen alapvető kommunikációs problémákkal küzdködsz. Így zártad el magad, tőlünk is 1,5 évre, se szó, se semmi. Nem is tudom, hogy tudsz-e köszönni, vagy elköszönni. Tudod-e azt mondani, hogy köszönöm, ez jó munka volt, vagy hogy szívesen tettem, mert értettem? Nem. Te nem vársz köszönetet, neked a nemzet és a magyar identitás szent ügy, amiért kell és muszáj tenni, és ezt várod el a többiektől is.
Ez minden magyar alapvető feladata. És senki ne várjon érte köszönetet. Mikor álltál valaha a bejáratnál, és köszöntötted a bejövőket? Mikor mentél asztalról asztalra, hogy megkérdezd, hogyan érzik magukat, van-e valami megjegyzésük? Én személyesen állíthatom, hogy 2014. szeptemberétől a 2015-ös farsangi bálig azt sem tudtam, hogy nézel ki. Akkor is azt tudtam, hogy a bálon takarítónőnek öltöztél, mert mindig te takarítod a WC-t. De amikor az öltözet lekerült, akkor már nem tudtam, hogy ki vagy. Addig, amíg márciusban nem írtam egy levelet, és akkor nem ültél le velem beszélgetni. Ezzel az erővel inkább gondolhattam volna azt, hogy Gizi néni az Ottawai Magyar Ház elnöke. Mert mindjárt az első látogatásunkkor üdvözölt, beszélgetett velünk, megkérdezte, honnan jöttünk, és a legfinomabb falatokat adta. Az elnök ismerje meg a vendégeket, akik potenciálisan tagokká válhatnak, és aztán ismerje meg a tagokat is. Elnök úr, én neked a jövőben csak jót kívánhatok. Csináld, amit a legjobban tudsz. Mérnökösködj, szervezz a háttérben, javíts az adminisztráción. De kérlek, ne, és ismétlem, ne foglalkozz emberekkel, semmiféle affinitásod nincs erre. Ne akarj az első ember lenni. Vannak ott olyanok, akik ezt könnyedén megtehetik, és tisztelettel bánnak az emberekkel. Minden jót! Elmondom hát mindenkinek, próbáltam súgni szájon és külön, mindnyájatoknak egyenként külön a titkot, ami úgyis egyre megy, s amit nem tudhat más, csak egy meg egy. A titkot, amiért egykor titokban világra jöttem, vérben és mocsokban a szót, a titkot, a picin csodát, hogy megkeressem azt a másikat, fülébe súgjam a tovább.